minden nagy szerencsénk van, hiszen Bába Misi bácsi ráér a szünetbe egy kicsit velünk beszélgetni. Azt ígérted nekünk, hogy megnézed az új játékosunkat, Norbit, hogy tetszik neked? Hát az igazság, hogy még látszik az összeszokottság hiánya. Igen. De mindenféleképpen látszik, hogy nagy erősséges a csapatunknak a közeljövőben. Nagyon rosszul kezdődött ez a mérkőzés sérülésekkel. Mit mond az ember ilyen hatalmas rutin után, mint te? Hát azért jó, hogyha olyan erős a csapatunk, hogy bármikor másik és játékos is be tud ugrani. Hát, mint ahogy most is, ugye a bemelegítésre megsérült az első számú kapusunk, de azért van még meg két jó kapusunk, és gondolom nem ezen fog múlni ez a mérkőzés. Misikém, minden sportágban megmutattad, hogy nagy király vagy, és voltál a csúcson, mélyrepülésbe, és most vezet az ellenfél, ez nagy baj? Hát ez nagyon nagy baj, nagyon nagy baj. Nagyon jó kezdtük a mérkőzést, ugye vezettünk 1-0-ra, de hát azért látszik, hogy ez a csapat vezeti a bajnokságot. Nagyon jó összerakott csapat, ugye a külföldiekkel. Úgyhogy nagyon-nagyon nehéz dolgunk lesz a második fél időben, hogyha mi itt pontot szeretnék szerezni. De te soha nem adod föl? Nem, bizakodó vagyok, mert mind ahogy idáig is 3-1 után volt 3 nagyon nagy lehetőségünk. Remélem, hogy ez a másik fél időben, ha lesz ilyen lehetőség, az góllát tudjuk